A 18. kerületi Kapocs utcai kiserdőben az önkormányzat megbízásából parkfelújítást végzett a Pilisi Parkerdő ZRT. Új tűzrakóhely és pihenőhely épült, megújultak a sétautak is. A vandalizmus mindennapos problémát jelent a területen, a kerület vezetése mégis igyekszik lehetőségeihez mérten folyamatosan kijavítani a károkat. Gyakorlatilag a Pilisi Parkerdő és az önkormányzat folyamatosan fut az események után, mert történik egy felújítás, azt követően pedig hamarosan megrongálják. Nyilván ennek ellenére mi folytatjuk ezt, hiszen az a cél, hogy rendezettebbek legyenek az erdei tornapályáink, illetve azok a felületek, azok a gyülekező helyek, ahol a kerületi emberek az erdőinkben szabadidős tevékenységet töltetnek el. Így vagyunk most itt is a Kapocs erdőben, ahol egy kisebb felújítás történt. Csabafi Róbert, a település rész önkormányzati képviselője elmondta, hogy a Kapocs utcai kiserdőnek egyik része az önkormányzat, a másik a Pilisi Parkerdő ZRT tulajdonában van. Két új tűzrakó helyet és egy pihenő helyet létesítettek. Volt iskola, kutyaiskola, és e közötti részen megnyitottuk az utat, ami régen meg volt, csak most ki kell tisztítani, illetve múlva került oda. Ez azon részen tudtunk most fejlesztést elvégezni, ami az önkormányzat tulajdona. Ez a Kapocs iskolának a hátsó kerítések a nyomvonalában van, a többi az nem az önkormányzat tulajdona, ezen végeztük el most egy kicsit szebbé tettük az erdőt, és nagyon remélem, hogy viszonylag hosszú ideig használható lesz, nem teszik tönkre, és így tovább. A felújítás 3,2 millió forintjába került az önkormányzatnak. Az önkormányzat vizsgálja, hogyan felügyelhetik hatékonyabban az erdei pihenő és játszóhelyeket. Ez a Rákosmenti Mezei Őrszolgálatnak feladata, de szóba jöhet annak lehetősége is, hogy a 18. kerületi közterületfelügyelet is végezzen itt ellenőrzést. A fokozottabb megfigyeléssel elejét szeretnék venni a rongálásnak és az illegális hulladéklerakásnak.